Sziasztok! Lassan itt a tavasz, a tóépítés főszezonja. Ezért gondoltam, elkezdek összeállítani egy videósorozatot a tavalyi fürdőtóépítésről. Először is, miért építsen az ember kerti tavat? Mert változatos élőlényeknek ad otthont, ezzel elősegítve a biodiverzitást. Mert egy térköves udvarral ellentétben egy tó pozitívan befolyásolja a kert klímáját. A meleg nyári napokon a párolgás miatt hűti az egész környezetét. Mert segít a szén-dioxid megkötésében, csökkentve az üvegházhatást. Mert víztározó szerepet is betölt. Kritikus helyzetben akár oltóvízként is funkcionálhat egy tó. Mert anyagilag sokkal olcsóbb akár egy nagyobb tavat építeni az udvarba, mint egy tóparti ingatlant megvenni. Mert kevesebb a fűnyírás. Mert a kert dísze lehet egy szép tó. Mert növeli az ingatlan értékét, ezért akár befektetésként is lehet rá gondolni. Szóval összefoglalva, kerti tavat minden udvarra. De hogy is kezdődött ez az egész tavazás nálam? Pár éve megörököltem a családból egy rakat aranyhalat és tavi növényzetet. Így adott lett a következő projekt, egy kis kerti tó építése. Ennek az építéséről nem készültek fotók és videók, csak a 2021-es utolsó állapotot tudom bemutatni. Arra tökéletes volt, hogy kísérletezzek kicsit. Hogyan kell csobogót építeni, javít-e a szűrés hatásfokán, ha lecserélem az átfolyós, szivacsos, UV-s tavi szűrőt egy mini szűrőtóra, valamint megtudtam, hogy soha az életben nem szeretnék többet sima PVC tófóliával tavat építeni. Így nézett ki a kis mini szűrőtó, ami gyakorlatilag egy fóliával kibélelt és kövekkel körberakott kis hordóból állt. Ennek az aljába ment bele a víz, és áramlott felfelé a kavicsrétegen keresztül. A kis kiálló PVC csövön tudtam leengedni egy slagot a tisztításhoz. Kevesebbszer kellett tisztítani, mint a gyári szivacsos szűrőt, és a vízminőség is szuper volt. Nyáron kedve lett volna az embernek csobbani egyet a halakkal. Ez az érzés annyira felerősödött, hogy úgy éreztem, muszáj lesz átváltanom egy fürdőtóra. Ezért az amerikai és ausztrál csatornák felé vettem az irányt, akik a környezetbe jobban beleillő, úgynevezett aquascape stílusban építik a tavakat. Ezek mindegyike kivétel nélkül tartalmaz egy nagyon jópofa kialakítású szűrőtavat, amiket hagyományos szivattyúkkal táplálnak, valamint vagy egy egyszerűbb kialakítású beszívó öblöt, vagy egy bonyolultabb, negatív edge elnevezésű, tavon kívüli szívó oldalt. Ezek a szűrőtavak nagyon jó hatásfokkal dolgoznak, nagyon egyszerű a tisztításuk, és elegendő egy-két évente kitisztítani őket. A probléma ezzel, hogy egy ilyen szett annyiba kerül, mint amennyit az egész tóra terveztem. Mivel az EPDM gumifóliából semmiképp sem akartam engedni, így próbáltam megtervezni egy hasonló rendszert olyan itthon is elérhető anyagokból, amik töredékébe kerülnek az aquascape rendszernek, de a szűrőrendszer minden pozitív tulajdonsága megvalósítható velük. Így kötöttem ki a több tonna teherbírású műanyag raklapoknál, amik a kavicsréteg alatti vízáramlást biztosítják, és egy 315-ös vastagfalú PVC csőnél, amiben tökéletesen elfér egy-egy tószivattyú, és leereszthető egy tisztítószivattyú is. Ezután kezdődhetett a terep felmérése. Csak a telek hátsó felében találtam megfelelő helyet a tónak. A telek adottságai sem voltak sajnos optimálisak. A maximális 10 méteres telekszélesség nagyon behatárolta a tó méretét. A terveken így minimálisan tértem csak el a téglalapalaktól, hogy maximalizálni tudjam a méretet, de ezen azért finomítottam később az ásás során. Mindenképpen szerettem volna egy csekély strandrészt is a gyerekek miatt, valamint sok gondolkozás után a beszívó öblös megoldásnál maradtam. Ebbe 2 szivattyút terveztem, az egyik a szűrőtavat szolgálja ki, a másik pedig a 3 jetet hajtja meg. Ezek közül 2 a fenéken, egy pedig a felszín közelében van. A túlfolyót
strandrész alatt terveztem megoldani. Most jó pár rész a tóépítésről fog szólni. Ha érdekel a téma, iratkozz fel a csatornámra.